Sziasztok! Nagyon izgatottan vártam ezt a napot, hiszen ma kezdődik az online sminksuli első része. Innentől kezdve YouTube csatornámon minden héten új anyagot fogtok találni, és így végigvezetlek titeket a sminkelés világában hétről hétre. A jó hírem pedig az, hogy minden egyes videót nyereményjáték, illetve hatalmas akciók fognak követni a webshopomban. A turbuctimál.hu oldalon találhatjátok egyébként. Ezen az oldalon találtok egy blogot is, termékteszteket, step-by-step képeket, mindenféle csuda jó dolgot. Na de nézzük, hogy mivel foglalkozunk ma az online sminksuli első fejezetében. Természetesen mivel is kezdhetnénk, az alapozás lesz a fő témánk ma. Az alapozás, illetve ha már elkezdtem a sminket, be is fejezem egy nappali sminkkel. Egy nagyon egyszerű, hordható, hétköznap munkahelyre, suliba, bárhova, és könnyen elkészíthető sminket fogok nektek ma mutatni. Ezen kívül pedig bemutatom nektek ma a Fantázia ecsetkészletet. Műbörtokban kapható, ez egy ilyen kicsit barnás, sötétbarnás színű, egy ilyen rose gold cizárja van. Ezt az ecsetkészletet a blogomon részletesen képekkel, ráközelítve az ecsetekre is meg tudjátok nézni. A linket ehhez a cikkhez itt a videó alatt találjátok. Webáruházamban pedig meg is vásárolható. Így néz ki kinyitva. Igazából 5 arc ecsetet tartalmaz, itt a nagyobbak az elején, a többi pedig a szemsmink elkészítéséhez valóak, illetve egy eszköz is van még benne, ami a szempillát és a szemöldököt hivatott fésülni. Most a sminken keresztül végigvesszük, melyiket mire tudom használni. Az alapozó választásra most külön nem térek ki, mert ez a jövő heti lecke anyaga lesz. Most inkább csak az alapozás folyamatát magát mutatom meg ma. Az alapozást természetesen mindig, minden esetben arctisztítással kezdjük. Akkor is, hogyha a vendég azt állítja, hogy ő most érkezett a zuhany alól, ugyanis hát egyrészt nem biztos, hogy hiszek neki, másrészt meg az útborát is összeszedhette, még ideért a szalomba, ezen kívül meg is izzadhatott. Tehát igazából az a lényeg, hogy nem kezdem el anélkül az alapozást, hogy ne töröltem volna le a bőrét. Én most ma a Catherine Early sminkeltávolító kendőjét fogom alkalmazni. Hűvös, esős, szeles időben az én bőröm nagyon-nagyon ki szokott készülni, és hámlik is, meg ki is pirosodik, meg kicsi hidratáló nem árt rá, úgyhogy egy nagyon pici hidratáló krémet, ez egy Heonos hidratáló krém kenekre, de csak éppen, hogy azonnal be is tudjon szívódni. Az arcaimat pedig egy kis kármexszel fogom bekenni, azzal a rózsacsettel, amit most kiszedtem a Fantázia ecsetkészletből. Ez a Catherine Early-nek a Perfect Foundation-je egyébként, Perfect Natural Face Tone a neve, ami azt is jelenti, hogy természetes hatású lesz, tehát nem túl maszkolós, mégis kevés felvitel mellett is jól fed. Ki fogok térni, hogy a Catherine Early alapozók között mi a különbség a jövő heti videómban. Most elárulom, hogy neki az 53-as árnyalata az, ami az én arcomra megfelelő, igazából ez a legvilágosabb. Ezt egy Fantázia ecsetkészletből kivett alapozó ecsettel fogom felrakni, ami meg így néz ki.
Ma egy egyszerű és természetesebb alapozást fogunk készíteni, később majd pár hét múlva kitérünk az erős Instagram kontúrozásra is, de azért némi kontúrt adok az arcomnak, a Catherine Early-s krémkontúrpalettával, illetve ezt az ecsetet szedtem ki a Fantázia ecsetkészletből. Ez egy ilyen kontúrozásra alkalmas ecset, azért jó, mert ahogy a krémet fölveszed és így letapogatod a bőrödre, ez a forma biztosítja, hogy egyből egy kicsit füstösen rakja fel és nem túl csíkosan. Én ezt a közepesen sötét színt fogom választani magamnak, nappal is minket készítünk, annyira nem kell, hogy erős legyen, és azt ide szépen fölrakom. Következő lépésnek a Liquid Concealert, folyékony korrektort fogom a Catherine Early-től használni, a 01-es Ivory árnyalatot ide a szemeim alá. Ez a legvilágosabb egyébként. Miután ezzel meg vagyok, fixálnom is kellene az eddig felvitt krémeket. Én most a Catherine Early-nek a trióját, a púder trióját fogom használni. Jó nagy akkora, mint a fejem, de azért jó, mert van benne egyből 3 árnyalat. Én most mind a 3 árnyalatot fogom használni, a legvilágosabbat a szemem alá, az összes többi részre majd ezt a kicsit sötétebbet, és a legsötétebbet, ezt a picikét szürkéset pedig ide a kontúromra, ami ugye nem egy insta kontúr, de azért egy picit nappali sminknél se árt. Az ecset pedig a Fantázia ecsetkészletből ez a fajta ecset lesz. Ez egy picit ugye ferde, pirosítós ecsethez hasonló, igazából ezt pirosításra és bronzosításra is használhatod, púderelésre is, mivel ferde, így beférsz egy kicsit ide a szem alá is, meg igazából tudsz itt is dolgozni vele. Úgyhogy én most őt fogom alkalmazni, szem alá a legvilágosabbat ide. Legsötétebb részre ezt. És az összes többire ezt. A szemöldökre a legegyszerűbb módszer a szemöldök spirál. A Catherine Early-nek a szemöldök spirálját fogom használni, ez a 2-es egyébként. Igazából ez akkor jó, hogyha nem akarsz annyira nagyon precíz, mértani, berajzolt Instagram szemöldököt, hanem mondjuk a reggeli rohanásban, vagy hogyha természetesebb hatást szeretnél, akkor csak át kell vele fésülni, és már kész is. Mindjárt meg is mutatom. Az én szemöldökömben lyukacskák is vannak, itt nekem ez egy műtéti hegem. Azt egyébként, hogyha ott jobban rányomom, a többi helyen kevésbé, akkor egyféle vagy egyforma színbe tudom hozni. Fantázia ecsetkészletből a szemöldök ecsetet, ezt a kis ferdét kivettem, ezzel egy picit tudok még satírozni, vagy egy picit módosítani, hogyha valami nem úgy sikerül. Ha valahol még úgy érzed, hogy esetleg finomításra szorul, például a csücsköt kicsit még bepontosítani, vagy nekem azt a lyukat eltüntetni, akkor fogod a kis szemöldökecsetet, ezt a fertét, a Fantázia ecsetkészletből, és veszel fel egy pici anyagot innen, a spirálról, és áthordod a szemöldökre.
szemhéj sminkelésekor én általában mindig használok szemhéjalapot. Korrektor vagy alapozó is jó egyébként, de hogyha igazán tutira és nagyon biztosra akarsz menni, és minél tovább hosszantartónak szeretnéd a szemedet kisminkelni, akkor a szemhéjalap egyébként egy tök jó módszer. Megmondom őszintén, én még edzeni is úgy szoktam menni, pedig rólam csúcsog a víz, amikor edzek, és mindig hajat is kell mosnom, meg csuromvíz lesz a hajam is. De én edzéshez sem szoktam letörölni, meg aztán újra kisminkelni magam, mert nekem nincs időm. Úgyhogy én szépen elmegyek dolgozni, munkából edzeni, vagy edzésből dolgozni, és közben fönt van a sminkem végig. Na és szemhéjalap segítségével bőven fönnmarad. Én ma a Kryolan szemhéjalapját fogom használni, új veggyel fogom felrakni. A szemhéjra 3 ecsetet fogsz találni a Fantázia ecsetkészletben. Megpróbálom őket úgy megmutatni, hogy látszódjon a különbség. Az első itt, ez egy picit keskenyebb és laposabb, mint a többi. A következő az egy szélesebb és egy kerekebb fejű ecset. A harmadik meg a legszélesebb, egy kicsit laposabb, de a legszélesebb fejű. Az elsőt fogom arra használni, hogy egy színt lerakjak ide a mozgó szemrészre. A mélyítő vonalba fogom használni a kicsit nagyobb boomslipot, amivel ide a mélyítőbe fogok pont beférni, satírozni, de ez már satírozós ecset. A legnagyobbat pedig arra fogom használni, hogy itt az egészet egy picit beszínezem, de csak éppen hogy egy pici háttér, egy pici finomítás, egy pici nagyobb satír, mint a mélyítő vonalbeli satír. Palettát pedig a Catherine Alley-nál fogom használni, a 3-as palettáját. Megmutatom ezt itt nektek, hogy milyen. Igazából nappali sminkhez is, és alkalmi sminkhez is jó ez a paletta. Nappali sminknél most egy picit kevésbé intenzíven, kevésbé kidolgozottan fogom felvinni. Egy füstös kis alapsminket fogok készíteni, de nézzük! Első színnek veszem ezt a cappuccinósat, és a szemhéjalap után ezzel a legnagyobb ecsettel szépen be fogom festeni vele a szemöldök alatti részt. Adok egy kis hátteret. Ezután a középső, tehát a kicsit kisebb fejű satírozó ecsettel, itt emellette lévő színt fogom belevinni a mélyítő vonalba. Ezzel meg vagyok, a 411-es Catherine Alley barna szemceruzával kicsit kihúzom, kicsit kontúrozom. I'm gonna try. Cute as hell, baby. Hotter than flames. Wanna burn together in a million ways. És hogy ezt is még elrontatatlanabbá tegyük, egy fültisztítóval még el is satírozom. Now let me take the lead. Know you wanna play with me. Catherine Alley és volumnövelő szemlélaspirállal kispirálozom. Szempillafésűvel kicsit megfésülöm. És ami kimaradt még ecsetünk, ez a hatalmas nagy kis puff is, ezt úgy imádom. Ezzel a terrakotta pirosítók közül van egy ilyen kis bronzosítónk, a 402-es, ezt fogom még ide rakni. Csak ilyen kis finom. Egy sima szájfényt raktam, ez a 103-as Liquid Lip Color, a Catherine Alley-től. Ki se kontúroztam meg semmi, most a legegyszerűbb módját választottam, csak ezt szimplán fölkeltem
a saját ecsetével. Ezennel igazából készen van a nappali sminkem, ez így bőven elég a mindennapos viseletre. Még egy fixálóval, egy Catherine Early fixálóval lefújom, hogy véglegesen tartson egész nap. És kész! Most a sminksuli első leckéjét láttátok, egy kis természetes alapozás, egy kis természetes nappali sminkkel, remélem tetszik a végeredmény nektek, próbáljátok ki otthon is, és most jön a legjobb rész, nyereményjáték. Erre a hétre azt a nyereményjátékot találtam ki nektek, hogy nézzétek végig a videót, és állapítsátok meg, hogy nektek melyik Catherine Early termék volt a legszimpatikusabb, azt, amelyiket szeretnétek mindenképp kipróbálni. Írjátok meg nekem itt a videó alatt kommentben, és a kommentelők közül kisorsolok egy szerencsést, aki ajándékba kapja tőlem majd az általa választott terméket. A webáruházamban pedig nagy kedvezményt kaptok most a Catherine Early Puder Trióra, ennek a kuponkódját megtaláljátok ugyancsak a videó leírásában. A sminksuli jövő heti leckéjében az alapozókat fogjuk majd górcső alá venni, kikenem nektek az árnyalatokat, hogy tudjatok majd választani, illetve megbeszéljük, hogy milyen bőrre milyen alapozó ajánlott. Köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy tetszett a videó, jövök innentől kezdve minden héten, és hozok nektek újabb és újabb anyagokat és videókat, tartsatok velem jövő héten is, sziasztok!